Itt vagyunk látható és hallható formában, immáron ez az 50. podcastunk. Talán már hiányozna is sokaknak, ha nem szolgálati közleményekkel kezdeném, mára is jut legalább 3. Egyrészt ismét felhívom figyelmüket a Friderikus Podcast színházi élő műsorára, amelyet szeptemberre tervezünk. Mint azt egy-két korábbi podcast bevezetőjében már részletesen elmondtam, jelentősen különbözni fog a színházi műsor ettől a YouTube-on és Facebookon látható, a Spotify-on, a Google-on és meg annyi egyéb felületen hallható műsorformánktól, mert bár a színházi keretek között élőben is lesznek interjúk, izgalmas történettel vagy életúttal rendelkező emberekkel, de az inkább olyan beavatós műsor lesz, zenével, némi humorral, rögtönzött színjátékkal, közönségkérdésekkel, válaszokkal, és így tovább. Egyelőre hadd áruljak el többet a részletekről. Azt a műsort, miután nem a mi vállalkozásunkban készül, hanem a rendezője keresett meg bennünket, ezért ide a YouTube-ra vagy a Facebookra, tehát nem fogjuk tudni feltenni, azt szeptemberben csak a színházban élőben lesz lehetséges megtekinteni. Erre az élő színházi műsorunkra május óta lehet regisztrálni a színháztv.com oldalon, a pontos internetes címet feliratban itt olvashatják alul, és azért ajánlom, hogy siessenek, mert már nem sok hely maradt a nézőtéren, és ezt nem valamiféle olcsó reklámfogás mondatja velem. A másik, amiről így az elején illik szót ejtenem. Köszönöm sok nézőnknek, akik élve a YouTube adta új lehetőséggel elkezdték honorálni műsorkészítésünket. A YouTube pár hete ugyanis megnyitotta csatornánkon a képernyő alatt jobbra a köszönet rovatot. Erre kattintva ugyanis kifejezhetik nézőink köszönetüket a műsorkészítésért. Mi több, ha úgy gondolják, hogy ez a munka is bizonyos költségekkel jár, ennek a YouTube rovatnak a segítségével vagy 400, vagy 1000, vagy 2000, vagy 10.000 forinttal szuper köszönetet is küldhetnek nekünk, a műsorkészítőknek. A szuper köszönet a YouTube kifejezése, de nekem nagyon tetszik. Ettől függetlenül továbbra is él a patreon.com oldalunk, ahol azok, akik megengedhetik maguknak, hangsúlyozom, azok, akik megengedhetik maguknak, támogathatják műsorkészítő kollégái munkáját, de természetesen ez nem jelenti azt, hogy minden egyes műsorunkat a továbbiakban is ne lehetne térítésmentesen is megtekinteni vagy meghallgatni. A harmadik, egyben mára utolsó szolgálati üzenet, aki nem tud fizetni, legalább iratkozzon fel a YouTube-on, de akár a Facebookon is oldalunkra, mert tudják, 2024-2025-re az 1 millió feliratkozót tűztük ki célul, márpedig a feliratkozás tényleg nem kerül semmibe, csak a feliratkozás gomb megnyomásába a képernyőnk alatt jobbra. És akkor rátérve már a mai programra, ezúttal 2 felvonásban jelentkezünk. Előbb lesz a mára meghívott vendégünkkel egy hosszabb beszélgetés, ahogy ez lenni szokott, majd ismét egy jó példát mutatunk be a tudatos környezet óvásra és környezetvédelemre a Zöld és Zöld sorozatunk részeként. Ilyetembe rohantam az ajtón, és elkezdtem futni, és hívtam az anyámat, hogy itt akarnak tartani a pszichiátrián, és azonnal jöjjön ide, és közben futott utánam az egyik ápoló, amitől még jobban megijedtem, hogy na, most fog belém szúrni egy nyugtató injekciót, és az anyám 10 perc múlva ott volt, és a pszichiáter, hárman így beszélgettünk a pszichiáterrel, aki elmondta, hogy ez azért veszélyes, mert szerintem most egy olyan állapotban vagyok, ami már nagyon a vége, és hogyha ez kirobban... Minek a vége? Annak az állapotomnak, hogy most még tudom tartani magam. De hogyha ez kirobban, akkor nagyon fél, hogy esetleg öngyilkos leszek, vagy idegösszeroppanásom lesz, vagy valami hasonló, és hogy ő szeretné, hogy befeküdjek az zárt osztályra, és nyugodt körülmények között kivizsgálhassanak. Tudta egyáltalán, hogy mit jelent a zárt osztály? Nem. Odaértünk a zárt osztály szárnyas ajtójához, amint csak egy ekkora ablak volt, amint benéztünk, és odafutott egy ilyen zilált hajú nő, félig lejött róla a ruha, láttuk a fél mellét, és így kikapogott, hogy halló! Mai vendégem tavaly kapott dokumentumfilm rendezői diplomát. Róla magam is azt mondom, mint a szakmában már sokan, igen nagy jövő állhat előtte. És ezt én például onnan is tudhatom, hogy podcastunk legfrissebb image filmjét pár hete ő rendezte, tehát személyesen és több héten át nagyon is közelről volt módom látni, hogyan és milyen hatékonysággal dolgozik.
A televízió egy nyelv. Gondolatokat közöl velünk, érzelmeket generál, miközben engedik élni a fantáziádat. Valamikor ezt szerettem meg benne. A néző figyel, gondolkodik, értelmezi, ami a képernyőn látszik. Én azokat a műsorokat szeretem, amelyek nem csak rágógumit adnak a szemnek, hanem olyasmit is közölnek, amitől a néző több lesz. Mert a tévé erre is alkalmas. Aztán sok év telt el, és a tévét bekebelezte a sötét erő, az ostoba semmitmondás. Váltanom kellett. A jövő tervezésekor tele voltam félelemmel és szorongással. De nem azért, mert tartottam az újtól, hanem azért, mert éreztem, nagy dolognak lehetek a tanúja. Ez a platforma, YouTube és társai közelebb húzzák hozzánk a valóságot. Persze tudnod kell, ki is vagy te és mit akarsz valójában. Kell, hogy legyenek céljaid. Át kell venned az irányítást az életed felett, máskülönben annak szolgája leszel. Manapság mindenki arról papol, hogy építsd fel a saját brandedet. Őszintén szólva soha nem tudtam, hogy mire gondolnak. És amikor sokan azt mondták nekem, hogy te már brand lettél, én azt feleltem, dehogy, én csak Friderikus Sándor vagyok. 1 éve ezen a saját platformon osztok meg történeteket, amelyek a lelkeket talán cselekvésre ösztönzik. Körülbelül ennyire gondoltam, amikor épp 1 éve, 2021. április végén belekezdtem. Vendégem munkamódszere az általa már eddig létrehozott, a személyes sorsából is építkező, nagyon is jellegzetes, egyedinek mondható filmnyelve, és a mindezzel párosuló céltudatossága azért is különös, mert eredetileg táncosnak készült, ami ugye nem kis távolságra van a filmrendezéstől. Azonban ő valami okból keresett egy másik utat az érvényesüléshez, így választotta a táncművészet után a dokumentumfilmes tanulmányokat. Az igazsághoz persze az is hozzátartozik, hogy ehhez a jókora váltáshoz egy személyes sorsforduló különös fénytörést adott. Szembesülnie kellett ugyanis azzal, hogy látásmódjának egyedisége részben vagy egészben a 20-21 éves korában diagnosztizált borderline személyiségzavarából is táplálkozhat. És azt már a különös véletlen rendezte úgy, hogy a legutóbbi podcastban éppen a lelki és tudati állapotok, illetve zavarok szakértőjével, a Kanadában élő és eredetileg valami hasonló cipőben járó magyar származású orvossal, dr. Máté Gáborral beszélgethettem nagyon hasonló témáról, arról, amikor a test és a lélek ellenmondása kóros formát ölt. Így aztán Mazzag Izabella filmrendező, mai vendégem, személyes sorsának fejezeteiben majd sok minden visszaköszön abból, amit 2 hete Máté Gábortól hallhattunk. Örülök, hogy itt van Izabella. Én is köszönöm a meghívást. Jól van? Igen. Sok a munkájához képest, hogy nemrég szerzett diplomát, 1 éve, ugye alig? Igen, 2021-ben kaptam kész ez a diplomám. És minek tulajdonítja, hogy már is ilyen kapós? Van benne szerencse is, de az biztos, hogy sokat dolgozom. Életrajzi adataival kezdeném. Mindenkinél így szoktuk kezdeni, hogy legyen honnan elrugaszkodnunk, jó? Mazzag Izabella 1996-ban Budapesten született, 25 éves, anyja sminktetováló, apja festőművész, 22 éves öccse operatőrnek tanul, van továbbá 2 húga is, akik általános iskolások. 2013 és 15 között a Budapest Kortárs Táncfőiskola növendéke volt, majd 2015-től 3 éven át a Magyar Táncművészeti Egyetem táncos és próbavezető szakán, modern tánc szakirányon tanult, és ott jeles diplomával végzett. 2018 és 2021 között a Színház és Filmművészeti Egyetem dokumentumfilm rendezői szakát summa cum laude minősítéssel végezte el. Jelenleg szabadúszó rendezőként dolgozik, rövid filmeket, reklámokat és klippeket rendezett idáig. Van egy angol telivér méncsikója, neve Látomás. Ha nem dolgozik, szeret vele lenni. Ezt maga adta meg. Ez a hobbija tulajdonképpen, látomással együtt tölteni időtlen időket? Ott sikálom ki a lelkemet. Igen? Alónál. Na akkor a lelkének a megfejtésébe mindjárt belekezdünk, de mielőtt belekezdünk, támogatónk 5 másodpercre kéri figyelmüket. Activé Fiberség a rostbajnok. activéfiberség.com. Azért az
és hogy mindjárt innen indítsam, nem mindennapos történet, hogy egy frissen végzett balerina, vagy táncos és próbavezető, ugye jól mondom, tulajdonképpen még bele sem kóstol a táncosi szakma örömeibe, de rips-rops filmrendező tanulónak áll. Gyors belső döntés volt ez, vagy hosszasan érlelődött a táncos vagy a táncosi pálya elhagyásának a gondolata? Igazából nem volt táncos szakmai örömöm, csak végigmentem egy úton, amiben belekezdtem, és valahogy a végén döbbentem rá arra, hogyha én ezt ennyire nem szeretem, és ennyire szenvedősen csinálom, akkor miért csinálnám életem végéig? Akkor egyáltalán miért ment a táncosi pályára? Egy ilyen izgő-mozgó gyerek volt, és ebből logikusan ez adódott? Nem, én nagyon nem voltam izgő-mozgó. Az anyukám beíratott aerobikra az általános iskolába, és amikor észrevette, hogy az már kicsit ciki, amit ott csinálunk, akkor beíratott anyukám egy táncművészeti iskolába, az első 2 évemre a Madács táncművészetibe. Viszont ott annyira rossz élményeim voltak, hogy onnan mentem át a Kartárs táncfőiskolára. Milyen rossz élmények érték ott? Volt egy balettmesterem, aki rettenetesen csúnyán beszélt, és folyamatosan egy ilyen stresszben tartott. Rettegtem. Hogy így sokszor visszagondolok arra, hogy most mennyire nem rettegek emberektől, és hogy én egyáltalán voltam egy ilyen helyzetben, hogy én valakitől rettegjek. Ez annyira távoli már, és annyira abszurd amúgy. De akkor mi hitett el az anyukájával, mert nyilván ezt megosztotta vele, hogy mégiscsak a táncművészet felé kellene orientálódnia? Az anyukám tényleg átérezte és elhitte, hogy ez szörnyű, és én rosszul élem meg. Csak ő is abba volt, mint szerintem az összes szülő, hogy ott kell tartani a gyereket, és nyomni kell, mert hogy akkor lesz belőle táncos. De akkor ezt a pályát lehet mondani, hogy inkább az édesanyja választotta magának, mint önmagának? Igen, meg apukám. Na most kérdezem egy kicsit a gyerekkoráról, vagy részletesebben. Milyen családban, milyen családi légkörben nevelkedett? Nekem anyukám egy nagyon nyitott, nagyon kedves személyiség, apukám meg nagyon szigorú, és ez a kettősség jellemezte. Nagyon sok szabályhoz kellett alkalmazkodnunk, amiket nagyon komolyan be kellett tartani. Nekem még akkor nem születtek meg a húgaim, az öcsém 2 évvel fiatalabb nálam, és mindenen így együtt mentünk keresztül. Mennyire volt ehhez képest szeretetteljes ez az otthoni légkör? Ahhoz képest, ahogy engem az apám nevelt, már most látom, hogy ha lesznek gyerekeim, akkor én hogy fogok bánni velük. Én egy ilyen tipikus elkényeztető, nyűnyürgető valaki vagyok, és ahhoz képest én ezt nem kaptam meg. Annyira 2 külön személyiség, és annyira 2 ellenpólus a 2 szülőm, hogy ők is nehezen jöttek ki egymással, mi az öcsémmel már egyre többet érzékeltünk ezekből a veszekedésekből, és ebből az ilyen izzó feszültségből, ami volt otthon, mielőtt elváltak, szóval ez egy nehéz időszak volt. Mennyivel azután váltak el, hogy ön megszületett? Én 8 éves voltam. De ugyanúgy tartotta menet közben is az édesapjával a kapcsolatot? Nekik az volt a deal, hogy 1 hetet anyánál vagyunk, 1 hetet apánál. Ez jó volt, vagy kevésbé? Én anyánál szerettem volna lenni. Én nagyon anyás voltam, most is nagyon anyás vagyok, és rettenetesen hiányzott az anyukám. Gyereknek milyen volt? Miféle magatartás mutatott? Mutatott már valamiféle különösséget, vagy különbséget? Én nagyon zárkózott voltam, nagyon érzékeny, mindenki meg tudott bántani, és nem tudtam végig sétálni úgy az utcán anyukámmal, hogy ne azt gondoljam, hogy akik nevetnek mellettünk, azok nem rajtam nevetnek, úgyhogy nehéz volt. Nekem voltak duruhamaim is, és sokszor az úgy végződött, hogy ültem és reszkedtem. És akkor egyszer ezt a nagymamám vette észre, és mondta anyukámnak, hogy szerint hogy valami nincs rendben. Aztán gyerekkorában valamelyik interjúban olvastam, hogy határtalan volt a rendmániája.
Én úgy aludtam, hogy nagyon sok plüsállatom volt, és a lábamtól a fejemig és az oldalamon így végig sorban voltak, úgyhogy mindegyik egyenesen álljon, és úgy aludtam, hogy ne érjek hozzájuk alvás közben, szóval amikor felkelek, akkor is úgy maradjanak. És hogyha például anyukám beágyazott, és kicsit megváltozott, akkor én tényleg azt éreztem, hogy a világom ott összedőlt, hogy ezt már soha többet nem tudom ugyanúgy visszaállítani, és az volt a tökéletes. Szóval ennél... A plüsállatok sorrendjét? Igen. Nem is csak a sorrendjét, a szögüket, ahogy állnak. És ennél most már mindig csak rosszabb lesz. Szóval a legjobb jót, amit én egyszer megcsináltam, aztán soha többet nem érjük el, szóval ez a világ, ennek így annyi. Rettenetes hisztirohamokat le tudtam vágni, és már a sokadik ilyennél olyan dürohamot kaptam, ez szerintem 12 éves lehettem, hogy kimentem a konyhába, az összes evőeszköz, ami volt, a kezembe vettem, és egyesével elástam a kertbe, hogy valahogy megmutassam, hogy ez kb. Ilyen érzés, de még ennél is sokkal rosszabb. Nem vitték például ezzel a problémával pszichológushoz? De én voltam több pszichológusnál is, de ebben sem értettek egyet, apa meg anya, és apa nem annyira szerette, hogy pszichológushoz járok. Az általános iskolában hogyan tanult? Jó tanuló voltam, és nagyon leleményes. Én azt gondoltam, hogy jó jegyeket kell szerezni. Úgy nem tudtam tanulni, hogy nekiülök és egy hétig tanulok egy dolgozatra, hanem előtte egy nap így annyiszor átolvastam, hogy belemenjen a fejembe, és mindig készítettem puskát is. Szóval nekem az volt a lényeg, hogy jó jegyet szerezzek. Az iskolai közösségbe könnyen beilleszkedett? Nem. Az nekem egy gyötrelmes időszak volt, annyira, hogy én most egy gimnázium és egy általános iskola mellett lakom, ez talán a sors, és mindig, amikor végeznek az általános sulisok, kb. Ilyen 1-kor is jönnek ki a suliból, akkor mindig megvárom, hogy 2 óra legyen, vagy 3, hogy kijöjjek a házamból, mert hogy annyira nem bírom elviselni azt a korosztályt. De ez a korosztálynak szól, vagy inkább az általános iskolai emlékeknek? Nem tudom ketté választani. A tanárok velem mind normálisak voltak, nagyon szerettek, sosem csináltam semmi rosszat, nem is volt okuk arra, hogy ne szeressenek, viszont a diákok kicsináltak. Kicsinálták? Ez azt jelenti, hogy nem tudod beilleszkedni az iskolai közösségbe? Egyáltalán nem. Nagyon sokat csúfoltak, nagyon sokat bántottak. Volt olyan, hogy rádobtak egy rohadt körtét a fejemre, meg rám rúgták a padot a csípőcsontomra, csináltak egy ziza-utáló klubot, amiben mindenki belépett. Iza-utáló klubja? Igen. És mindenki belépett abba az osztályból? Igen. De hát valami okot csak szolgáltatott rá, nem? Én nem beszélgettem senkivel. De nem azért, mert nem emlékszem arra, hogy oda jött volna hozzám valaki, hogy beszélgessünk, de én biztos, hogy nem mentem oda senkihez, és ez fura lehetett. Én nem akartam játszani egy gyerekkel se, szerettem hallgatni, amit a felnőttek beszélnek, szerettem az anyukámmal lenni, nem nagyon értettem, hogy miért kéne bármiről is beszélgetnünk, és szerintem ezt érezték. Tehát egyfajta különc volt, különc magatartást tanúsított az általános iskolában? Igen. Anyukám azt mesélte, hogy az első osztályban, az első fél évben végig ő volt a padtársam, mert nem tudott bent hagyni az iskolában. Tehát folyamatosan ott kellett lenni az anyukájának is ön mellett. És bent ült a padba velem. Nem érthették ezt félre az általános iskolai osztálytársai? Tehát nem valamiféle ilyen felsőbbrendűség megnyilvánulásának tulajdonították az ön elzárkózó magatartását? Ilyen biztos volt benne. Le is nézte a többieket? Nem, én féltem tőlük. Talán attól, hogy béna vagyok hozzájuk képest, és erre rájönnek, és kicsúfolnak, de igazából enélkül is kicsúfoltak. Szóval. De miért gondolta, hogy béna? Ennyire nem volt önbizalma? Egyáltalán nem. Ez azt jelenti, hogy 14 éves koráig nem is volt egyáltalán barátja?
Voltak olyanok, akik mondjuk 1-2 hétig így vettem pizzás kenyeret velük a büfébe, de hogy nagyon nem. A családja tagjaival megosztotta iskolai magányát? Anyával beszéltem róla, és ő próbált mindenfélét így kezdeni. Azt hallottam még akkor, hogy az éneklés az ilyen felszabadító és szorongásoldó, és mindig úgy mentünk a suliba, hogy nagyon sok dalt betanultunk, és így végig énekeltük, hogy amikor kiszállok a kocsiból, akkor még ne szorongjak. Hogy az anyukájával együtt énekelt a kocsiban? Igen. Meg nagyon sok kézműves dolgot csináltunk, szóval próbálta így lekötni szerintem a figyelmemet, hogy addig se szorongjak. Nagyon magányos lehetett, az borzasztó állapot egy kisgyereknél. Nekem az öcsém volt a társaság, és az anyám. Mert hogy ők ketten ismerték a mi hátterünket, ő kettőjükkel tudtam mindent megbeszélni. És gyerekként mondjuk ezeket a problémáit, amit az iskolában tapasztalt, nem osztotta meg az édesapjával? Nem. Ő ebből semmit nem is érzékelt? Én nem emlékszem arra, hogy olyan kapcsolatom lett volna gyerekként apával, hogy mi ilyenekről beszélgetünk, hogy valaki bántott a suliba. Én ezt mindig anyával beszéltem meg. Apa előtt voltak titkaim. Ő nagyon sok mindent megtiltott nekünk, például amikor mindenki látta az osztályból a Harry Pottert, akkor én azt nem nézhettem meg, mert majd csak 18 éves korom után nézhetek ilyen szörnyes filmeket, de nyilván megnéztem. Ezért jó, hogyha elválnak a szüleim, mert a anyánál mindent megcsináltam, apánál meg semmit nem lehetett, és az mind titok volt, amit én anyánál megcsináltam, amit igazából mindenki megcsinált az osztályból. Hát sőt, hát a Harry Potter egy ajánlott irodalom vagy ajánlott film volt annak idején, nem? A gimnáziumban folytatódott ez a magánya? 9-ben és 10-ben lett 2 nagyon jó barátnőm. Olyan érzés volt, ami eddig még soha. Én nem iszom és eszem senki után, anyám után sem, és a Niki, az első barátnőm, ő egyszer csak kivett a kezemből egy pizzás csigát, és beleharapott, így szó nélkül. Nagyon bátran. És annyira meghökkentem, de közben annyira éreztem, hogy én az első ember, akit így szeretek, hogy visszaadta, és én beleharaptam. És ez egy annyira durva érzés volt, hogy megszületett valami, ami eddig még nem volt. És a Niki azóta is a barátnőm. De Nikivel már a táncművészeti gimnáziumban ismerkedett meg? Igen. Ott már könnyebben ment az integrálódása? Ott sokkal, főleg azért, hogy megtapasztaltam egy ilyet, hogy lehet jóban is lenni emberekkel, és akkor ott én belefutottam szerintem abba az első ilyen emberismeretbe, amit talán az általános iskolába kellett volna. Szóval én ott ettől a boldogságtól hirtelen így átadtam magam mindenkiben nagyon megbíztam, és azért ért nagyon sok csalódás így az emberekbe. Szóval nem volt meg az a védőpajzsom szerintem, amit nekem ki kellett volna alakítanom az általános suliba. Egyik végletből a másikba esett. Igen. Gyötörték rendesen ott a táncművészeti, akár középiskolában, majd később az egyetemen, tehát hogy ez egy ilyen gyötrelmes, ugye táncosnak lenni az egy egésznapos kínzás, én ezt így szoktam leegyszerűsíteni, de valami hasonlóképpen élte meg ön is? Gimnáziumba és a táncművészeti egyetemen is egy nap 4x másfél óra táncóránk volt, és utána még próbák, és utána még tanultunk is. Szóval az fizikailag, meg mentálisan is nagyon nehéz volt. Megtörténtek velem is ezek a klasszik dolgok, hogy addig próbáltattak, amíg átvérzett a balettcipőm, hogy beálltam balettdresszben sírva a zuhany alá, mamuszban mentem ki a suli elé, mert ott még jött értem anya kocsival, mert annyira fájt a lábam, hogy nem bírtam felvenni a rendes cipőmet. És a táncművészeti főiskolát abba hagyta, vagy azért azt bevégezte? Azt elvégeztem. Ott inkább olyan emberek voltak, mint az általános iskolámba, akik ilyen kiközösítőek, és mivel én nagyon más voltam, mint amit ők ismertek, ezért
nagyon nem tudtam kapcsolódni hozzájuk. Miben különbözött a többiektől, amit ők nem ismertek föl? Nagyon szorongok azért, amúgy mai napig, hogy nem értik az emberek, amit mondok. Nem azért, mert helytelen szavakat használok, hanem mert szeretek asszociációkba beszélni, és csatolni dolgokat dolgokhoz. Na, ez egy vicces példa. Majd erről úgy is beszélni fogunk, de most ez alapján tudom elmondani. Mielőtt diagnosztizáltak, előtte volt egy neurológiai vizsgálatom, és én egy bomberjackibe voltam. És azt mondta a neurológus, hogy vegyem le a zakómat, és akkor elkezdjük a vizsgálatot. És mivel én egy táncos iskolából jöttem, ahol csomó szituációs feladatot csináltunk, meg volt színészóránk is, és rajtam nem egy zakó volt, hanem egy bomberjacki, azt gondoltam, hogy neurológusnál vagyok, valamit az agyammal akar, és hogy ez egy szituációs feladat, ezért levettem a képzeletbeli zakómat. De nem a bomberjackit. Igen. És felakasztottam a fogasra, és a neurológus meg rettenetesen mérges lett, hogy én ne csináljak hülyét belőle, és hogy mit csinálok, és hogy azonnal vetkőzzek le. És ez ilyen rettenetesen szíven ütött, hogy hát nem én vagyok a hülye, nem egy zakó van rajtam, hanem egy bomberjacki. Egy olyan helyzetben vagyunk, hogy ő az agyamba akar belenézni. Azt gondoltam, hogy ez egy szituációs feladat. És velem rengeteg ilyen történik. És az emberek ezt valamiért rossz néven veszik. Tehát nem próbálta meg például ez a neurológus tisztázni, hogy most amit csinált, az mi volt, hanem rögtön leszitta magát? Igen. Ne csinálj belőle hülyét? Igen. Én meg annyira megijedek a leszidástól, hogy utána el sem mertem mondani, hogy mi játszódott le az agyamba, hanem magamra vállaltam, hogy hát igen, hülye vagyok. Na de miért nem mondta el? Velem, hogyha felemelik a hangjukat az emberek, az nekem az Achilles sarkam, azzal én megsemmisülök. Amint valaki elkezd velem hangosan beszélni, és ez azért van, mert az apukám nagyon sokat üvöltözött velem, akkor az én lelkem és mentális állapotom visszakerül az akkori énembe, amikor én kislány voltam, és üvöltött velem az apám, akkor azzal a másik emberrel az a 6 éves kislány áll szembe, aki nem fog semmit csinálni. Zár azonnal. Igen. Egyszer csak jött egy pillanat, amikor megvilágosodott a tekintetben, hogy ott hagyja a táncművészetit, és új szakmát, új iskolát keres? Vagy ez hogy volt? Én abba szerettem volna hagyni a táncot, de tudtam, hogy nem tanultam mást, és hogy ebben már nagyon sok energiát fektettem, szóval arra gondoltam, hogy mivel én nem szeretek mozogni, Ezt azért egy táncművészeti iskolásnál hallani, mert hogy én nem szeretek mozogni, azt értem, de hogy maga... Én utálok mozogni. Utálok izzadni, utálok sétálni, és én, hogyha elhívnak egy randira, hogy sétáljunk az erdőbe, ott tudom, hogy ez kettőnk között nem lesz jó, mert én nem vagyok ez a túrázós típus. Tehát már az első randit látja, hogy sétálni hívja az illető. Igen. Így arra gondoltam, hogy akkor balettmester leszek, mert annak nem kell mozogni, de a tudás már az agyamba van, és ezért nem kell egy akkorát váltanom. És a felvi.hu-n akartam jelentkezni balettmester szakra. Ez egy mesterszak, és ott a mesterszakok közül kijött a színműnek is a dokumentumfilm rendező mesterszak. Színművészeti főiskolának, vagy most már egyetemnek. Igen. És az jutott az eszembe, hogy úristen, milyen menő lenne, hogyha én rendező lennék. Meg se láttam azt, hogy dokumentumfilm rendező vagy bármi, hanem azt, hogy rendező, hogy ő van a csúcson. Nekem akkor nem mondja meg majd senki, hogy mit csináljak, ez a tökéletes. Akkor azon az alapon, ez a csúcs, a hierarchia legteteje, itt senki nem mondja meg a rendezőnek, mert a rendező mondja meg a többieknek, ezen az alapon választotta akkor a rendezői szakot a színművészetén? Igen, hogy talán ez lesz a legkönnyebb, hogy átvészeljem ezt az életet. Mit szóltak a szülei, hogy ön a sok éves fizikai és nyilván nem jelentéktelen anyagi befektetésüket egyszeriben ad acta tette? Volt odahaza mondjuk a beletörődés előtt válság, konfliktus, hangos szóváltás ez ügyben? Itt is előjött ez a két pólus. Anyukám nagyon támogatott,
és nagyon boldog volt, ahogy meséltem erről az ötletemről. Apukám pedig ő nagyon beleélte magát, hogy én táncos leszek, és ő az elején nagyon nem fogadta jól, és azt mondta, hogy inkább maradjak a táncos pályán, és ezt a hobbit csinálhatom mellette is. Már hogy a rendezés, mint hobbit? Igen. És akkor már oly mértékben függetlenedett anyagilag és intellektuálisan is, hogy csak kizárólag önmagának kellett elszámolnia ezzel kapcsolatban? Tehát, hogy egy ekkorát vált? Nem. Én nagyon sokáig nem függetlenedtem, amíg nem kezdtem el dolgozni, és amikor elkezdtem dolgozni, az a színművészetinek a második éve volt, addig én egyáltalán nem voltam független anyagilag, mindenemet az anyukám finanszírozta. Na most a Színház és Filmművészeti Egyetemre nem egyszerű bekerülni, ezt ön nyilván tudja, én meg hallomásból tudom. Milyen teljesítménnyel, milyen produkciókkal győzte meg ott a felvételiztető bizottságot? Nekem a táncművészetinél Fodor Antal volt az osztályvezetőm, akitől koreográfiai ismereteket tanultunk, csodálatosan tanította, szinte ilyen rendezői szemmel tanította, és én a felvételi alatt végig azt a tudást vettem elő, hogy igazából a koreografálás és a rendezés most már amúgy biztosan állíthatom, akkor még csak gondoltam, ugyanaz, csak más eszközöket használunk. Először le kellett tenni egy kisfilmet, aztán volt egy műveltségi teszt, aztán egy beszélgetés, és utána egy hét alatt le kellett forgatni egy kis dokumentumfilmet. Na most ezeket honnan tudta? Honnan tudta a kisfilmet, hogy kell csinálni, a dokumentumfilmet, hogy kell csinálni? Hát egy egészen más, egy egészen idegen területről érkezett ide. Sehogyan. Egy filmes ismerősöm volt, a Fejér Berni, aki fotósként végzett a Momén, és én vele jóba voltam, és felhívtam a Bernit, hogy kell csinálnom egy kisfilmet a felvételi jelentkezésemhez, és te leszel az operatőr. És mondta, hogy de hát én egy fotós vagyok, és mondtam, hogy az nem baj. És kitaláltam a történetet, felvettem a stábot, vagyis a Bernit és az egy darab lány szereplőt, átmentünk az anyám lakásába, és forgattunk. Miről szólt ez a bemutatkozó vagy felvételiző filmje? Egy tikkes lányról, aki folyamatosan számolja a naptárban a napokat, és elérkezik ahhoz a naphoz, amiben van karikázva, és elindul az úton, és ez végig az ő útjáról szól, hogy ő folyamatosan ilyen tikkesként megy az úton. Meg bukfencezve megy, meg nem tudom. És átmegy az apjához, becsönget, az apja kinyitja az ajtót, egy szülinapi tortával várja, és ő elővesz egy pisztolyt, és az apja ledobja a tortát, és ő ott tartja a pisztolyt. Már hogy a gyerek az apjára? Igen. És rögtön fölvették a film, láttál meg az előzmények, tehát az elbeszélgetés alapján? Igen, elsőre felvettek. És itt is minden, tehát a színművészetén is minden, a közösség, a fogadtatás elsőre ugyanolyannak tűnt, mint a korábbi iskoláiban? Nem, teljesen más volt. Én amikor bementem az első fordulóra, ami a műveltségi teszt volt, mert előtte a kisfilmet be kellett küldeni e-mailen, már akkor elájultam. Egyszerűen azt láttam, hogy már az épület maga csodálatos, hogy ilyen helyen lehet tanulni, de az, hogy két lány jött le a lépcsőn, akik ilyen halálosan lazán, mint hogyha semmi baj nem lenne, jönnek és így dumálnak. Nem is tudom, miről dumáltak, de hogy látszott rajtuk, hogy ilyen, mintha a Mennyország lépcsőin hát a szabadság igen. Légkörét árasztották? Igen, és én ugye a táncművészeti épületéből mentem át leadni az anyagaimat, ahol meg mindenki ilyen stresszbe, és szóval, hogy annyira különböző volt ez, ahogy a két épületben az energiák voltak, hogy már abba így beleszerettem. Az a szeretet, és az az önzetlenség, és az a nyitottság, aminek igazából az egész világban lennie kéne, de olyan volt, mint hogyha lenne ez a zord világ, amiben élünk, belépek a színműre, és rögtön biztonságban vagyok. Szóval, hogy ott egytől egyig mindegyik ember
olyan volt, hogy csak a szeretetet sugározta. Tehát itt szerették, itt biztonságban érezte magát, és kíváncsiak voltak önre? Körülbelül így lehet összefoglalni? Igen. Azt, amiért ebbe ön rögtön otthonosan mozgott? Igen. Éltanulóvá is lett a színművészetén? Nagyon szerettem csinálni, és nekem Almási Tamás és Kékesi Attila voltak az osztályvezetőim, és bármit, amit mondtak, azonnal megcsináltam. Mi egy nagyon összetartó osztály voltunk, és ott tapasztaltam meg először azt, hogy mi a különbség a veszekedés és a vita között, mert volt egy óránk, ahol vitázni tanultunk, de amúgy meg társadalomelméletet, de inkább a vitázásról szólt, és azt vettem észre, hogy az osztálytársaim normális hangerővel mondják a mondandójukat, aminek van eleje meg vége, én pedig ordibálok, és szavakat üvöltözök be, és kb. Már azon a szinten vagyok, hogy de te meg hülye vagy. És akkor egyszer csak így felismertem, hogy még erre se ordítanak vissza. Hogy ez mennyire csodálatos. És akkor így azonnal átfordult az agyamba. Ahová felvették, az még a régi színművészeti egyetemi struktúra volt, azóta ugye a rezsim politikai és esztétikai szempontból is eléggé átfazonírozta ezt az iskolát. Önt hol és hogyan érték ezek a változások a színművészeti esetében? Én akkor már abszolváltam, de még nem csináltam meg a diplomafilmemet, és én pont abba voltam. Úgyhogy én részt vettem az egyetemfoglaláson, és utána átvettem a diplomám. De olyan nagyon a sűrűjében nem vett részt az egyetemi tiltakozásnak? Én amennyit tudtam, ott voltam. Nekünk a dokumentumfilmesek közt létrejött egy ilyen forgatócsoport, a régi osztályok is visszajöttek, és volt egy ilyen táblázat, amiben felosztottuk, hogy ezt az egészet dokumentáljuk. Nem álltam ki nagyon a nyilvánosság elé. Miért? Mert már akkor létezett az a filmtervem, ami most még egy fejlettebb állapotban van, és féltem attól, ami nagyon ciki, de féltem attól, hogyha így nagyon kiállok, és mondjuk így egy arc leszek, akkor nem adnak támogatást. Ja, már gondolt akkor a jövőjére. És ezt utóbb bánja? Igen, mert hogy így sem adnak eszeféseknek. Ja, akkor ezért kár volt, igen. Na most itt a filmrendezői szakon tanult, amikor világossá vált egyszer csak, hogy beteg? Igen. Milyen tünetek jelentkeztek, amelyek elgondolkodtatták arról, hogy valami nincs rendben? Halucináltam képeket, ilyen... Tehát vízió is voltak? Igen. A hanghallásokra csak azután jöttem rá, hogy vannak, miután beszedtem az első gyógyszerem, mert az már annyira kiskorom óta volt, hogy hozzászoktam, és azt gondoltam, hogy ez normális. Szóval én arról nem is panaszkodtam senkinek, mert azt teljesen egyértelmű volt nekem, hogy ilyen az ember, így működik. Milyen hangokat hallott? Ez mindig akkor volt, mielőtt lefeküdtem aludni, és azt hallottam, minthogyha egy ilyen kávézóban ülnék, ahol minden irányból különböző karakterű és hangszínű hangok és mondatfoszlányok így a fejemben össze-vissza röpködnek. És ami a víziókat illeti, mit vizionált? Halott állatokat láttam, amik így kimondva nagyon ijesztőnek tűnnek, de nem olyan halottak, hogy mint amikor elüti egy autó az állatot, hanem csak azt láttam, mint akiből épp kiszállt az élet. És már az első tünetek alapján felismert, hogy nagy a baj, vagy ez egy hosszabb folyamat volt? Először azt gondoltam, hogy azért halucinálok, mert keveset alszom. Nekem akkor lett vége egy 5 éves kapcsolatomnak, aki nekem az első szerelmem volt, a szerelmem. Ráadásul én szakítottam vele, rettenetesen fájt, nagyon sokat ittam, nem tudtam aludni, beletemetkeztem a sulis munkákba, és azt gondoltam, hogy ennek az összessége az, amiért én halucinálok. És akkor elmondtam egy barátnőmnek, ő azt mondta, hogy lehet, hogy agyérszűkületem van. Mert hogy tudta, hogy szerintem ő tudta, hogy ez amúgy valami pszichés betegség, de azt is tudta, hogy ha ez az, akkor én nem megyek el kivizsgáltatni magam. Miért nem ment volna, ha kiderül, hogy ez pszichés betegség?
mert egy olyan apa mellett nőttem fel, és egy olyan párkapcsolatban, ahol mindkettőben azt tapasztaltam, hogyha valami lelki baj, akkor gyenge vagy, hogyha annak engedsz. És az, hogyha én elmegyek kivizsgáltatni, az egy engedés. Hogyan keresett és hogyan talált szakembert a problémájára? Elmondtam anyukámnak, és felhívta a pszichiáterét, hogy szerinte ez mi lehet, és ő azt mondta, hogy másnap azonnal menjek be a Kútvölgyi Kórházba, ő ott rendel, és hogy szeretné, hogyha mindenhogyan kivizsgálnának. És akkor maga bement másnap? Beszélgettem a pszichiáterrel, aki nagyon érdekes, mert először azt a kérdést tette fel, hogy milyen nap van, és nem tudtam válaszolni, és aztán azt, hogy milyen hónap, és arra se tudtam válaszolni. És akkor ő nagyon megijedt, és skizofréniával kapcsolatos kérdéseket tett fel, mert ő arra gyanakodott, hogy skizofrén vagyok. Tehát tudathasadásos. Igen. És azt mondta, hogy bent kell maradnom. Mondtam, hogy én nem maradhatok most bent, nekem másnap mennem kell terepmunkára, mert a színművészetén mindig van fél évente egy terepmunka, ami azt jelenti, hogy leengednek 2 hétre, nem 1 hétre egy vidéki városba vagy faluba, és találni kell egy témát, le kell forgatni, visszajövünk Budapestre, 1 hét alatt megvágjuk, és akkor mit hoztunk össze dokumentumfilmesként. És ez lett volna az első ilyen, nagyon vártam, nagyon készültem rá, és mondtam, hogy én itt nem maradok, mert nekem oda kell mennem. Hogy mondta, hogy valamikor fontosabb a mentális egészségünk, mint bármi más, és hogy ő nem engedhet el engem. Ijedtembe rohantam az ajtón, és elkezdtem futni, és hívtam az anyámat, hogy itt akarnak tartani a pszichiátrián, és azonnal jöjjön ide, és közben futott utánam az egyik ápoló, amitől még jobban megijedtem, hogy na, most fog belém szúrni egy nyugtató injekciót, és az anyám 10 perc múlva ott volt, és a pszichiáter hárman így beszélgettünk a pszichiáterrel, aki elmondta, hogy ez azért veszélyes, mert szerintem most egy olyan állapotban vagyok, ami már nagyon a vége, és hogyha ez kirobban... Minek a vége? Annak az állapotomnak, hogy most még tudom tartani magam. De hogyha ez kirobban, akkor nagyon fél, hogy esetleg öngyilkos leszek, vagy idegösszeroppanásom lesz, vagy valami hasonló, és hogy ő szeretné, hogy befeküdjek a zárt osztályra, és nyugodt körülmények között kivizsgálhassanak. Tudta egyáltalán, hogy mit jelent a zárt osztály? Nem. Volt egy fogalmam róla a Szállakakuk fészkéből, hogy itt olyan emberekkel leszek körbezárva, akiktől én amúgy is félek. Szóval, hogy őket amúgy is kikerültem addig a kint, a járdán is. És hogy itt meg össze leszek zárva velük. Odaértünk a zárt osztály szárnyas ajtójához, amin csak egy ekkora ablak volt, amin benéztünk, és odafutott egy ilyen zilált hajú nő, félig lejött róla a ruha, láttuk a fél mellét, és így kikapogott, hogy halló, és ránéztem az anyámra, hogy ezt nem gondolod komolyan, hogy én ide fogok bemenni, és akkor le kellett mondani a személyiségi jogaimról, ami átszállt az anyámra, amitől már megint megijedtem, hogy mi van akkor, hogyha én igazából most itt nem is ruhába ülök, hanem pucéran, csak már ezt is halucinálom, hogy ruhába ülök, lehet, hogy nem is vagyok normális, és most adtam át a személyiségi jogaimat, szóval az anyámon múlik, hogy mikor szabadulok ki innen. Na de benne megbízott. Igen, de attól féltem, hogy olyan rossz állapotban vagyok, hogy még az anyám sem meri elmondani, hogy ez sokkal rosszabb, mint amire én gondolok. Betegtársaival tudott, illetve akart bármiféle kapcsolatot kialakítani? Nem voltam abban az állapotban. Azzal foglalkoztam, hogy rettenetesen féltem, hogy itt fogok maradni örökre, tényleg ilyen gondolataim voltak, és attól is féltem, hogy ezek az emberek kicsodák, hogy ők bántani fognak engem, megvéd itt egyáltalán valaki. Szóval inkább rettegtem, mint hogy kapcsolatba lépjek velük. Hány ágyas korterembe került?
3. Összeismerkedett a másik 2-vel? Igen. Van a zárt osztály, aminek tényleg zárva vannak az ajtajai, és nagyon durva szabályozás van. Például akik cigiznek, nekik el van zárva a doboz cigijük, nem lehet akkor cigizni, amikor csak szeretnénk, hanem 1 órában 1 szálat lehet elszívni, amire meggongatnak egy harangot, hogy most akkor cigiosztás van, és mint a libák, így sorban álltunk, mindenkinek a szájába beraktak egy szál cigit, egyetlen egy gyújtó volt az egész zárt osztályon a főnővérnél, aki meggyújtotta, és utána kikísértek az erkélyre elszívni ezt a cigit, és aztán megint várni kellett 1 órát. Itt mindenhol rács van. Mindenen, az ajtók nem zárhatóak, a zuhanyzó előtt és a WC előtt nincs ajtó, szóval így minden úgy ki van találva, hogy ne vehessem el az életem. És akkor ezen a zárt osztályon ez arra van, hogy megfigyeljenek, hogy ön- és közveszélyes vagyok-e, és hogyha nem, akkor felkerülhetek 1 emelettel feljebb a nyílt zárt osztályra, vagy én így neveztem el, ahol ugyanúgy zárva vannak az ajtók, de már lehet engedélyt kapni arra, hogy mondjuk lemenjek a büfébe egy kávéért. Milyen emberek voltak a sorstársai ezen a nyílt zárt osztályon? Mint én. Volt egy nő, az egyik szobatársam, aki azért került oda, mert egy olyan idegállapotba került, hogy nagyon sok felelősség volt a vállán, rengeteget dolgozott, ő tartotta el a családját, és egyszer csak a szervezete felmondta a szolgálatot, és a fél teste lebénult. Ő volt az egyik szobatársam, a másik pedig egy néni, aki minden miatt idegösszeroppanást kapott, akkor éppen azért, mert a fia felbontotta a házasságot a feleségével. Minden este bekopogott egy férfi, hogy menjek velük társasozni. És mondtam, hogy most nincs kedvem, meg mindig valamit kitaláltam, és amikor már 4-szerre kopogott be, akkor azt mondtam neki, hogy jó, megyek. És leültem egy olyan asztalhoz, olyan csodálatos emberek közé, 3 rajtam kívül, egy ilyen kis négyzet alakú asztalt vettünk körbe, velem szemben ült egy skizofrén nő, aki így olyan volt, mint hogyha teljesen így a tudatánál lenne, hogy ő skizofrén, de hogy volt benne valami kis fura, kicsit ilyen visszahúzódó volt. Mellettem ült az egyik oldalon egy olyan férfi, aki annyi altatót vett be, hogy csak aludni akart, ő ezt mondta, de amúgy az már egy öngyilkossági kísérlet volt, és amikor rátaláltak, sikerült őt újraéleszteni, de hogy ő azt mondta, hogy ő tudja, hogy mi van a halál után. És a másik oldalamon pedig egy mániákus, depressziós, szorongó férfi ült, aki annyira izgult szerintem ez a leglassabb társasjáték, amivel valaha játszottam, ilyen asszociációs van egy szó, és akkor van egy nagy tábla, és mindig olyan helyre kell rakni a pontot, hogy azt a szót a másik kitalálja. És ez a férfi annyira izgult, hogy minden pontlerakás után felpattant, és az, aki már látta a halált, ő rászólt, hogy ülj már le! És így mondta, hogy jaj, nem bírok, annyira izgulok, nem bírok leülni. De ezt ilyen filmrendezői szemmel nézte? Tehát nem fajta ilyen betegtársi szolidaritással? Hát én csak úgy ámultam ezeken az embereken, hogy ennyire önmaguk, hogy ő tényleg föláll azért, mert leraktunk egy bogyót egy táblára. Miből álltak az önkezelései? Volt egy saját pszichiáterem, aki minden nap meglátogatott, minden nap beszéltünk. Egy klinikai szakpszichológus csinált velem mindenféle tesztet. Voltak különböző délutáni foglalkozások, volt gyöngyfűzés, rajzterápia, beszélgetős terápia. Csoportterápia, az azt jelenti? Tehát igen. A teljes csoport részt vett rajta? Igen. És ott ki előadja a saját életét, meg előtörténetét? Az egyik feladat az volt, hogy mindenkinek a kezdőbetűjével kellett mondani egy pozitív jelzőt. Tehát ön esetében I betűvel. Izabellára I betűvel egy pozitív jelzőt önmagáról? Igen. Több mint 1 óra volt, mire a pszichológus kierőszakolta belőlünk azt az 1 darab pozitív jelzőt az 1 darab kezdőbetűnkkel.
Önmagára milyen pozitív jelzőt talált? Nekem ez rettenetesen nehéz volt, és aztán a végén kiszültem, hogy illedelmes. Illedelmes? Mint pozitív jelző? Ráadásul jellemző magára, hogy illedelmes? Tudok az lenni, igen. Miközben bent volt a zárt osztályon, mondja, hogy édesanyja minden nap meglátogatta. Az apja egyszer sem? Apukám egyszer meglátogatott, és behozta a húgaim rajzát, ami nagyon-nagyon jól esett. Behozott porcelántányért és ezüstvillát, mert ott bent a zárt osztályon egyik se lehet, és a kedvenc ételemet benne paradicsomos spagettivel, és megterített nekem ott, és az ő felügyelete alatt ehettem abból a tányérból, és azokkal az evőeszközökkel, és ez rettenetesen jól esett, de aztán nem bírta ki, és azt mondta, hogy nekem nem itt kéne lennem, hanem egy nagy pofont kéne kapnom. Ennyivel intézte el? Igen. Engem anyukám minden nap megnyugtatott, és szegénynek tényleg minden nap el kellett mondania, hogy nem maradok itt örökre, nem vagyok bolond, van rajtam ruha, amit látok, az a valóság, hogy így mindig visszarángatott a való életbe, és elkezdtem így megerősödni, és ezzel így nagyon lerombolta ezt az apám. Szerintem többször nem jött be apu. Fekszem. Először a neurológián, majd a zárton. Anyám szemében a könny, apáméban az értetlenség. Rólam meg épp lecsatolják a nyakláncom, nehogy megfojtsam magam vele. Hey everyone, welcome to my channel. If you're new here, my name is Elise, and it's a DIY for hanging plants in your room. Fekszem a hideg kövön. Szódát iszom jégkel és citromkarikával. Régen azt hittem, ha egy étteremben szódát kérek ásványvíz helyett, kinéznek, mert az olcsóbb. Fekszem. Fordulok és azt mondom. Még 5 perci, Luka. Majd, ha még egyszer megpróbálsz felébreszteni, esküszöm, lerúgom a veséd. Fekszem. 3-ig számolok és felkelek. Felkelek és elmegyek fogat mosni. Elmegyek fogat mosni és kimegyek azon az ajtón. Kimegyek azon az ajtón és beveszem a világot. Ez lesz. 1. Fekszem. Egyedül. A szabadságérzésem és a hozzátartozó antidepresszáns. A félelmeim és a hozzátartozó nevetésem és a hozzátartozó, hogy fájna, hát nevetsz, mondat. Fekszünk. Én és a feszültség. Már jó régóta fekszünk így. És akkor én azt mondom. Bla, bla, bla. És erre ő blö, blö, blö. Mikor és ki állapította meg azt, hogy az ön korképe borderline személyiségzavar? Az ottani pszichiáterem diagnosztizált borderline-nal és bipoláris zavarral. Milyen tünetek jellemzik a borderline-okat? Van 7 tünet, amiből, hogyha 5 jellemző az adott emberre, akkor meg lehet állapítani, hogy borderline, de az, hogy valaki magára ismer ezeknél a tüneteknél, az nem jelenti azt, hogy borderline, mert hogy ezeknek különböző fokozatai vannak, szóval ezt tényleg csak pszichiáter tudja diagnosztizálni. Mi ez a 7 tünet? Félelem az elhagyatottságtól, közben elhagyatottság érzés, dühkitörések, önpusztítás, meg tényleg a mértéke
ezeknek a tüneteknek. Szóval, hogyha valaki azt mondja magáról, egy nem borderline, hogy fél az elhagyatottság érzéstől, annak a mértéke egy borderline-nál sokkal nagyobb. Szóval én, hogyha attól félek, hogy elhagy mondjuk a szerelmem, vagy a párom, akkor én azt tényleg nem tudok másra gondolni, megsemmisülök, kérdeznek tőlem valamit, nem tudom, hogy mit kérdeztek, visszakérdezek, hogy mit kérdezett, aztán elmondja még egyszer, és megint nem tudom, hogy mit kérdezett, de hogy egy szót sem tudnék visszaismételni. Szóval addig, amíg az adott probléma nem szűnik meg, vagy nincs valami feloldozás, addig nem tudok máshogy gondolkozni, valamikor lebénul a járásom is, és annyira elnehezednek a lábaim, hogy nem tudok felállni a kanapéból, hogyha éppen ülök. Szóval, hogy egy ilyen nagyon, hogy itt a mérték számít szerintem. Uh-huh. A bent töltött időszak alatt készített valamiféle feljegyzéseket is, ugye? Igen, egy álomnaplót csináltam, ami utána átalakult pszichónaplóvá. Anyukám behozta minden nap a telefonomat, amikor látogatott, és felhívtam az osztályvezetőmet, a Tamást. Mármint ő színművészetén. Igen, hogy ez történt velem, és hogy egy kicsit beszélgessünk, és a Tamás mondta, hogy mindent, ami történik velem, vezessem egy naplóba, mert hogy ez később jó lesz nekem. Na akkor most itt 10 másodperccel nem többre megszakítjuk a beszélgetést, támogatónk termék elhelyezése következik, de rögtön folytatjuk. Neked sincs időd egészségesen étkezni? Az Activé Fiber Shake másodpercek alatt elkészül, órákra eltelít, és díjnyertes rost kombinációja támogatja az emésztésedet. Folytatva az előbbieket, hogyan és miért jutott eszébe, hogy elkezdjen forgatni itt az Árt osztályon? Ez egy tök furcsa hely. Nagyon kevesen vannak olyan helyen, hogy kinéznek az ablakon, és rács van rajta, hogy kimegyek az erkére, és rács van rajta, hogy nincsenek zárak. Szóval tényleg csomó olyan dolog van, ami azért nem egy ilyen mindennapi. És először ezeket mind levideóztam, meg lefotóztam, hogy majd a barátaimnak megmutassam. És aztán így nem bírtam magammal, és már a vége fele kicsit unatkoztam, és elkezdtem az iPad-en, iMovie-ba, egy ilyen vágóprogramba összerakni ezeket a képeket, úgy, hogy felmondtam narrációnak az álmaimat, meg az ilyen különböző feljegyzéseimet, amik történtek velem, vagy amit a velem bent fekvők mondtak, vagy amit a nővérek mondtak, és megcsináltam kicsit olyanra ezt a filmet, hogy ne csak nekem legyen jó, hanem hogy valamennyire kicsit ilyen vizsgafilm hatása legyen. Az még csak kb. Egy előtanulmány volt a féléves vizsgafilmemnek. Mert aztán betegtársaiból bent szereplőket is toborzott, és megcsinálta belőle a nagyobb filmjét. Mit próbált ezzel bemutatni? Arra gondoltam, hogy ezzel a filmmel, úgyhogy megszólalnak benne más borderline-ok is, meg én is, illetve használom ezeket az asszociációimat, ezzel nem szóval magyarázom el, hanem egy olyan érzetet adok rá át, amiből érteni lehet egy kicsit a borderline-t. Ez lett a Falkám című film? Igen. És akkor érzed a helyed a világban? Azt sose éreztem, hogy olyan tök nagy helyem lenne a világban. Bárhol is. Nekünk ez a világ nem egy kényelmes hely. Nekünk minden áldott nap fel kell kelnünk, és fel kell készülnünk arra az adott napra. Meggyőződésem, hogy feladatom van. Meggyőződésem. És én életben fogok maradni, és fel fogok mindenhonnan állni, és azt akarom, hogy nyom maradjon utána. Tesztkérdés 2. Gyakran előfordul a következők bármelyike. Vadul vezetek, nem biztonságos szexben veszek részt, sokat iszom vagy drogozom, falásrohamaim vannak, szerencsejátékot játszom, vagy eszetlenül költöm a pénzt. Teljesen igaz. Hibás önképpel rendelkezem, nagyon kicsi az önbecsülésem is mellé. Inkább ez, hát az önbecsülés, és ugye az mellé, ami társul az agresszió, az a kettő, ami így
ami nagyon jellemző rám kifejezetten, mint borderline-os. Ha nem hív időben, akit én elképzelek, vagy szeretném, hogy hívna, akkor rögtön azt gondoljuk, hogy akkor ő nem szeret minket, akkor ő nem akar minket, akkor ő le akar rázni minket, akkor szabadulni akar tőlünk, és megint, vulgáris leszek, elnézést, megint a világ legnagyobb szarának képzeljük magunkat, és onnantól elindul egy lejtő. Amin változtatnék, de még nem sikerült, hogy sokszor vagyok előítéletes. Talán például késni nagyon utálok, betegesen félek a késéstől, van bennem egy megfelelési kényszer. A másik a folyamatos szorongás, hogy nem vagyok elég jó. Szerhasználat az amnézisben, jelenleg alkoholabúzus, szorongás, jelentős hangulati ingadozások, érzékcsalódások, kényszeres jellegű gondolatok, cselekedetek jellemzik. Sose cigiztem, mert nem. Dolgot próbáltam mindent, de úgy komolyabb függőségem nem volt. Piával már voltak problémák, fiatalkoromban rengeteget ittam, volt egy időszak, amikor napi szinten bedeltem. Rengeteget dohányzom, voltak ivós időszakaim is. De például volt olyan példa, hogy berúgtunk, és másnap mesélték, hogy agyonvertem egy srácot, és egy percen nem emlékszek belőle. Nem emlékszem a bekerülésem előtti 1 évemre. Nem emlékszem rád. Körülbelül hány ember lehet Magyarországon borderline beteg? Tud erről valamit? Azt mondják, hogy ilyen 1,5% körül. Tehát az azt jelenti, hogy durván 150 000? Igen, de azt is mondják, hogy nagyon sok diagnosztizálatlan borderline van valószínűleg. Ma már, hogy tudja, borderline személyiségzavarral küzd, hogyan fejti meg magát, miből jöhetett létre ez az ön esetében? Biztos, hogy a gyerekkoromban ez a rengeteg feszültség, ami az egész gyerekkoromat végigkísérte, sok veszekedést apával traumaként értem meg. Amikor anyáik elváltak, akkor anyukám nyilván nagyon kiszolgáltatott volt, meg nagyon gyenge, és ez így nem adta meg azt a biztonságérzést, szóval az egyik oldalon volt egy ilyen elnyomó, szigorú, a másikon pedig egy olyan, aki mindent megadna, de most egyszerűen képtelen rá, mert saját magát is egybe kell tartani. Szóval ez nehéz volt, és szerintem itt kezdődött. A szakirodalom szerint a borderline gyereket kitermelő családoknál komoly gondok vannak a családtagok érzelmi összehangoltságával, a széthangoltság pedig az esetek jelentős részében azt eredményezi, hogy a gyerek például nem tudja letapogatni, hogy a szülei valójában mit gondolnak róla, hogyan viszonyulnak egymáshoz, és amit érez, azt tekinti valóságnak. De 2 hete itt a legutóbbi podcastban erről hosszasan értekező Máté Gábor orvostól is megtanultuk, hogy a tünetet igen gyakran valamilyen gyerekkori trauma vagy trauma sorozat is kiválthatja. Akkor az ön esetében nagyrészt ez volt a helyzet, tehát a családi múltból, a gyerekkorából táplálkozott ez az egész, ugye? Jól értem? Igen, és utána szerintem ott még nem ért véget. Én biztos vagyok benne, hogy az, amit én 9-10-be tapasztaltam a balettmesteremtől, az nagyon sokat hozzátett. Engem ő ott óriási félelembe tartott, és nagyon durván megalázott. Volt olyan, hogy egy balettpróbán már nagyon sokat táncoltam, és nagyon elfáradtam, és nem bírtam végigcsinálni, egy szólót táncoltam, és egyszerűen nem bírta az izomzatom, hogy végigcsináljam, és az egész társulat bent volt a teremben, szóval felnőtt emberek is, ott voltunk 50-en egy ilyen összpróbán, és elrontottam, leállította a zenét, egy nagyon nagy ember volt, én meg egy nagyon pici, vékony lány, és megfogta hátul a nyakamat, oda vonszolt a tükör elé, és fél centiről üvöltött az arcomba, hogy addig nem enged el, amíg nem kiabálom bele a tükörbe, hogy hülye vagyok. Mit tett?
nem tudtam megszólalni a félelemtől, és aztán még egyszer elüvöltötte ezt, hogy addig nem enged el, és így szorongatta a nyakamat, és aztán beleüvöltöttem a tükörbe, hogy hülye vagyok, és úgy éreztem, ott tényleg éreztem egy törést, hogy valaki erőszakkal arra kényszerít, hogy én magamat megalázzam, és a legnagyobb törést pedig abban éreztem, hogy egyik gyerektől se vártam el, hogy megvédjen, de volt még rajta kívül 15 felnőtt abba a terembe, és ők végignézték. De nem védték meg? Nem. Miután kiderült a korképe, és talán kikerült már a zárt osztályról is, ön az apjával alaposan megbeszélte ezt az egészet? Megpróbáltam, és az nagyon jól esett a lelkemnek, hogy miután elmondtam neki, hogy borderline vagyok, utána nézett a borderline-nak, és mondta, hogy szerinte rá is igaz sok tünet. Tehát, hogy az apja is borderline? Igen. Őt nem diagnosztizálta senki, meg én nem is akarom ezt kimondani, csak ő azt mondta, hogy ő érzékel magán is pár ilyen tünetet, és ezzel együtt kell élni, és nem kell ezzel foglalkozni, nem kell, hogy ez tegye ki a mindennapjaimat, hanem az ember az alkalmazkodik, és hogyha ehhez kell alkalmazkodni, akkor ehhez alkalmazkodom. Minden héten járok terápiára, és az rengeteget segített. Ha terápiára jár, akkor az azt jelenti, hogy még nem tekinthető gyógyultnak? Egyáltalán van kigyógyulás a borderline-ból? Nincs. Még nem tartott a tudomány, hogy gyógyult borderline-ok legyenek. Úgyhogy ez most úgy van, hogy én életem végéig borderline leszek, és ezt kezelni lehet. És lehet jobb állapotokba kerülni. Erre sémákat tanulok, meg a pszichológusom elmagyaráz olyan logikai összefüggéseket, amik nekem nem logikusak. Nekem ez a legnagyobb bajom az élettel, hogy mindent meg tudok érteni, és el tudok fogadni, hogyha látom benne a logikát. De amint ezt nem látom, akkor olyan szinten kapaszkodok bele, és olyan szinten nem tudok másra gondolni, amíg valaki el nem magyarázza, hogy az miért történt úgy, hogy például ezen sokat kell dolgoznom. Milyen sémákat találnak ki? Mondta, hogy kitalál különböző sémákat, különböző megoldási javaslatokat. Mik ezek? Mondjon példát esetleg. Például, ha elszáll az agyam, vagy egy dürohamot kapok, vagy egy ilyen logikátlanság történik, amit nem tudok feldolgozni, akkor az a fontos, hogy a valóságban maradjak. És ezt úgy lehet megcsinálni, hogy én most a valóságban vagyok, és látom, hogy ez az asztal barna színű, és előttem van egy pohár víz, és minden, ami a valósághoz tartozik, azt elkezdem sorolni magamnak, és szép lassan visszanyugszom. És ez például egy óriási kapaszkodó a dürohamoknál. És képes a dürohamát lecsitítani ezzel, hogy a valóság elemeit beméri, és tudatosítja önmagában? Igen. Nekem ez nagyon bevált. Későn találtam meg azt a pszichológust, akivel egy hullámhosszon vagyunk, és más pszichológusok mondogattak olyanokat, hogy a párnába üvöltsek, vagy papírfecniket tépdessek. Azt nem magyarázza be nekem senki, hogy ha beleüvöltök a párnába, akkor megváltozik minden. Mert hogy nem egy óvodás vagyok. Ahogy megint csak a szakirodalomban olvastam, a borderline nincs tisztában az identitásával, A héten ez, B héten az, miközben az egyik identitásával maradéktalanul azonosul, addig a másik identitása már nem érvényes. Na most erről nekem csak az jutott az eszembe, hogy ez nem jelentheti azt, hogy ahogy szakított a táncosi szakmájával, egyszer csak rájön arra, hogy a filmrendezés sem igazán fekszik önnek. Ilyenfajta szélsőség például nem érheti éppen a korképből kiindulva? Ez velem már megtörtént. Én pont egy hete írtam be az internetbe, hogy melyik az a munka, amivel sok pénzt lehet keresni. Kérdezte meg az internet népétől? Igen, egy kérdőjelet is raktam. De miért kérdezte ezt? Mert abba akartam hagyni a rendezést,
de túlságosan hozzászoktam ahhoz, hogy ez viszonylag egy jó munka. Valami kiváltotta azt, hogy ide jutott, hogy esetleg feladná rendezést? Igen. Egy olyan producerrel dolgoztam, aki eddig én mindig azt szoktam meg, hogy a producernek az egyik feladata az, hogy engem, mint rendezőt megvédjen a külső hatásoktól, hozzám csak az információ jusson el, ami szükséges, hogy eljusson, de amúgy a többit hárítsa, hogy én úgy tudjam végezni a munkámat, hogy komfortosan érzem magam benne. És most történt velem egy olyan, hogy ez nem így történt. Ahogy a producerével? Igen. Egy nagyon frusztrált producert kaptam, aki a mindenféle stresszét rám helyezte, és én nem arra vagyok, hogy ezeket a stresszeket így kivezesse magából. De miért nem a producer alkalmatlanságáról gondolkodott el? Miért a sajátja jutott rögtön az eszébe, hogy kimenekül ebből a szakmából, és feladta ezt a hirdetést vagy kérdést? Mert rájöttem, hogy még nagyon sok év áll előttem, és hogy ezt annyira nehéz volt nekem elfogadnom, hogy még egy ilyet én nem tudok feldolgozni. Ha még egyszer kap egy ilyen producer? Ha még egyszer ez történik velem, én ezt nem bírom ki. De mivel nagyon sok az idő, ami még el fog telni, ezért kizárhatatlan, hogy még egyszer legalább ez meg fog történni. Magyarul, tehát, hogy még egyszer meg fog, meg még 3-szor, meg 4-szer igen, de mivel én arra nem vagyok képes, hogy azt kibírjam, ezért inkább már most elmenekülök, mielőtt ez még egyszer megtörténik velem. Na de hát egy rossz főnök, vagy egy alkalmatlan ember minden közegben előfordul. Tehát teljesen mindegy, hogy rendező, vagy nem tudom én, polcra felpakoló, vagy kocsi kísérő, vagy varrónő, hát mindenütt van valaki, aki az ember útjában áll, vagy legalábbis úgy véli, hogy útjában áll, vagy valós, vagy valótlan alapon. Nem? Például ezt átbeszéltem a pszichológusommal, és neki azt mondtam, hogy igazából, hogyha nagyon magamba nézek, akkor nekem a rendezés nagyon jól jött, mert van valamennyi eszem hozzá, de hogyha máshoz lenne ennyi eszem, és másnak lenne ennyi feltétele más munkának, akkor azt csinálnám. Szóval, hogy így mondhatjuk azt, hogy nekem a rendezés az a szenvedélyem, és meghalnék érte. Hát nem. Tehát, hogy nem? Nem. Nagyon szeretek rendezni, nagyon jó dolognak tartom, de hogy azért a véremet nem folyatnám. Na, de hát arról nincs is szó. Az útjába hát itt került... majdnem arról volt szó. Na jó, de hát az ember konfliktusos helyzetekben nagyon gyakran kerül az életben. Szoktam mondani, hogy az embernek nem is útja van, hanem csak göröngyei. De pont ez a lényeg, pont ez a logikai buktató, amiket én nem szoktam megérteni, hogy nekem ez egy nagyon egyenesen működő dolog. Ha én elvégzem a munkámat, jól végzem a munkámat, a végén megkapom a pénzt, elköszönünk egymástól, és ennyi. Ebbe a logikai menetbe nekem nem fér bele az, hogyha én jól végzem a munkámat, akkor jön valami idióta, aki feleslegesen gátol, akkor ez egy olyan logikai egyenletlenség, amit nem értem, hogy mindkettőnknek az az érdeke, hogy ez a dolog kész legyen. Ez egy film volt egyébként? Egy reklámfilm. Megkapjuk érte a pénzt, és aztán ne lássuk egymást többet. Ennyi a célunk. Na de idióták mindig az ember útjába kerülnek. Az ember ehhez képest inkább kezeléstechnikát tanul, hogy melyik idiótával hogyan bánjon. Ráadásul ez egy kihívás is az ember számára, tehát önmaga számára. Miért nem innen közelít? Nekem az élet nagyon nehéz ilyen szempontból. Én múltkor anyukámnak azt fogalmaztam meg, hogy mindenki sokat szokott gondolkozni azon, hogy ha lehetne 3 kívánsága, akkor mit kívánna, és hogy ezeknek a kívánságoknak én megfejtettem a magját, hogy nem is kell 3 kívánnunk, hogyha egy jót kívánunk. És igazából rájöttem, hogy mi az az egy jó, amit kívánni kell, az, hogy az emberek és az állatok cseréljenek helyet, mert hogy az állatokban nincs ez a gonoszság, ami az emberben egyszerűen nincs benne, azért csodálatosak az állatok, és ha nincs a gonoszság a világunkban, akkor minden megoldódik. Azért ennél összetettebb vagy bonyolultabb. És hogyha mindig föladja egy idiótánál, vagy egy más érdeket rossz eszközökkel képviselőnél, akkor soha nem fogja megtalálni önmagát.
Én pontosan lebeszélném erről. Az igazi kihívás szerintem ez az életben, hogy kialakítani a harcmodorunkat, kialakítani azt a technikát, amivel a magunk mércéje szerint képesek vagyunk a saját eszközeinket alkalmazni a másik, az idióta leszerelésére. Na és ez nagyon nehéz borderline-ként. Mert ezt csinálja a borderline, hogy én elbizonytalanodom abban, hogy amit gondolok, az helyes. Akkor is, hogyha egy helyes dolgot gondolok. De nem agyalja túl a dolgokat? Hát de nem túl sokat gondolkodik? De. A dolgoknak akkora jelentősége nincs. Van néhány dolog, 3-nál többet nem tudnék mondani, ami tényleg fontossággal bír, az összes többi jelentéktelen. De hogyha nem agyalja túl, csak csinálja a dolgát, és azért nagyjából ezt hagyják szabadon végezni, még ha be is jön egy idióta időnként a képbe, akkor végül is önmaga hitelesíti a saját alkotásaival, a saját teljesítményével önmagát, nem? De, ez viszont meg már idő. Szóval az, hogy az én szavamnak higgyenek, és legyen hitelessége annak is, amit mondok, és annak is, amit csinálok, az ezek ellen, az idióták ellen csak az idő. Az segít. Igen. Meg kell teremtse a saját presztízsét. Igen. Ha van egy kis türelme, ez előbb-utóbb létre fog jönni. Vagy nincs annyi türelme? De hogy nem mennyire szörnyű ez? Nem tudom, hogy szörnyű. Nem maga ez az élet? De akkor szörnyű az élet. Miért kéne nekem ilyen rossz dolgokon átmennem ahhoz, hogy bebizonyítsam, hogy én is vagyok valaki. Miért nem elég csak az, hogy jól látok dolgokat a rendezésben? Ez mondja maga. De hát ezek a kihívások, ezek az úgynevezett életjátszmák, vagy nem? De csak túl durva az élet nekem. Az lehet. Na még arról akartam beszélni, hogy kicsit visszakanyarodjak, bár nem tudom, hogy most már nem vált-e okafogyottá ez az egész rendezés, hogy ezt firtatom, mert maga már kifelé tart belőle. Nem. Nem? Még vagy már hol és kitől vett át a filmrendezői diplomáját, mert hogy ugye a Színművészeti Egyetem időközben nagyon átalakult. Ez egy közös osztálydöntés volt. A diplomavetítésünk után alá kellett írnunk egy papírt, hogy szeretnénk-e átvenni a diplománkat az új SF-én, Vidnyánszkitól, vagy azt szeretnénk, hogy kipostázzák. És mi ott egymásra néztünk, és aláírtuk, hogy postázzák ki. Még ugye bőven főiskolás volt, amikor reklámfilmjeivel, meg zenés videóklipjeivel már figyelmet keltett. Hogyan tudott egyáltalán bekerülni a körforgásba? Miképpen éri el egy majdnem éppen kezdő, hogy komoly cégek, befutott előadók őt bízzák meg arculatukat és piaci presztízsüket nyilván nagyban befolyásoló, mondjuk imagefilmek rendezésével, készítésével? Szerintem a kitartásom, hogy én akartam reklámot csinálni, és általában amit akarok, az meg lesz. Mert hogy mindenhez vezet egy út. És tudom, hogy én olyan vagyok, hogyha valamit szeretnék, vezet hozzá egy út, mert mindenhez vezet, akkor bármi van azon az úton, végigmegyek, mert én azt szeretném. De akár arra is képes, hogy mondjuk adott esetben megbízókat megkeresen, vagy potenciális megrendelőket megkeresen. Én mai napig küldözgetem a frissített portfólióimat az ügynökségekhez, valamikor 2 havonta, akkor is, hogyha nem frissül, és mint egy ilyen porszívó eladó megyek, hogy itt a frissített portfólióm, és nézzék meg. Kritikusai, méltatói, mert már ilyenek is vannak szép számban, azt a különös képi asszociációs világot szokták értékelni, hogy segítsek az előbbi kérdésem válaszában, ami egyéníthetően felismerhetővé teszi a munkáit. Ezt vallja, hogy ez így van? Igen. Nekem már az egyetem alatt a színműn kb. Védjegyemmé vált az, hogy én asszociatív képeket használok.
mindegyik vizsgafilmemben van. Bár mondjuk a látomások, a különös asszociációk beépítése a film, illetve a videóalkotásaikba nem új keletű alkotói módszer, ezt nyilván tudja, amivel ön is gyakran él, de persze ennek a lényege az egyedisége, meg a hatásossága, gondolom én. Az ön mondjuk úgy filmes világképében van-e olyan minta, akit akár elődjének, akár mondjuk szellemi édestestvérének érez? Engem tanított Janis Attila, és ő mutatta a Buñuel munkáit, és a Buñuelt érzem. Nekem Bódi Gábor ugrott be. Igen? Őt ismeri? Mint lehetséges ilyen műfai előd. Munkáit annyira nem, csak a nevét. Hogyan születnek a cselekménytől olykor teljesen idegen asszociációi? Ön maga megálmodja őket, vagy mondjuk úgy népes gagcsapat agyal, és veti fel önnek a különböző képes ötleteket? Azzal szerintem nem tudnék azonosulni, amit más rakna be a fejembe. Én nagyon sokat megálmodok, nagyon sok így bepattan a fejembe. Látok szituációkat az utcán, amiket tovább viszek úgy, hogy mi lenne, ha. De sokat táplálkozom az álmaimból, igen. És a harmadik pedig, hogy a Dani, akivel dolgozom, nagyon adok a szavára. Ő az operatőr, az állandó operatőr. És hogyha neki van egy gondolata az én ötletemmel kapcsolatban, akkor sokszor jobban megtetszik az ő gondolata, és akkor átalakul kicsit. Mit szólnak a rendezői sikereihez a szülei? Nagyon büszkék. Apukám is, meg anyukám is. Apukája is? Mindig kérdezi, hogy mikor forgatok, mit forgatok. Az asszociációit meg tudják fejteni a szülei? Tehát amikor látnak ilyeneket a filmjeiben? Nem. Mást gondolnak mindig, máshogy is nézik a filmjeimet. Anyukám megpróbálja az én szememmel nézni, és tényleg megpróbál valamit találni benne, és megfejteni, de azért sokszor nem sikerül neki. Apukám pedig meg se próbálja fejteni, ő nézi, hogy milyen szép képek vannak benne, meg hogy... Hát ő végül is festőművész, ő nyilván esztétikai alapon közelít, ugye? Igen. És amikor hazai filmfesztiválokon, filmversenyeken díjakat kap, vagy kapott, mert ugye legalább már 3-mal rendelkezik, sőt fődíjat is vehetett át. Például ott voltak bármikor is ilyen díjátadókon ők? Ezek pont akkor voltak, amikor a Covid volt, és nekem mindegyik díjamat kipostázták. Ugye már is állandó és fiatal operatőrrel, illetve stábbal dolgozik, ezt nekem is volt módon megtapasztalni, amikor forgattuk ennek a podcastnak az Image filmjét. Azért választotta kortársait, mert ők képesek maradéktalanul az ön elképzeléseit megvalósítani? A Danival mi együtt kezdtünk el filmezni, együtt csináltuk az első videoklipünket, az első reklámunkat, most fogjuk együtt csinálni az első nagyjátékfilmünket, és egyszerűen úgy fejlődünk egymás mellett, hogy nem érzem szükségét, hogy én más operatőrrel dolgozzak. De az, hogy a saját korosztály, az a véletlen, vagy nem? Nem, ez az, hogy ők jöttek el még ingyen dolgozni, amikor még ingyen kellett dolgozni, és most meg örökre hálás vagyok nekik. Én mondjuk az Isten tudja című videóklipjét, amit a Halott pénznek készített, azt éreztem az egyik leghatásosabbnak, de mindenképpen a leginkább érzékenynek. Ez persze önhöz képest már ilyen szikárnyelvezetű, de nagy precizitással és beleéréssel tulajdonképpen mutat egy élethelyzetet, amelyet életkoránál fogva legfeljebb, én úgy gondolom, olvasmány élményeiből ismerhet. Itt egy elvesztésről van szó, egy veszteségről, amiben már van tapasztalatom, és igazából csak abba kellett belehelyeznem magam, hogy ezt hogy mutassam meg egy idősebb emberen keresztül. Itt például miképpen tudott lemondani a megszokott asszociáció zuhatagról? Ebben nagyon sokat segített Dani, ennek is ő volt az operatőre, és azt beszéltük meg, hogy itt van ez az ötletem, hogy ezt a veszteséget minél egyszerűbben bemutassuk, és mondta, hogy akkor ez tök szép lenne, hogyha filmre forgatnánk. Az mit jelent? Tehát, hogy akkor szebb a minősége? Filmnyersanyagra. Hát ad hozzá egy atmoszférát. Kevés dolgot hagyok hátra,
kevés dolgot szerettem én igazán. Úgy tudom, 2 évvel ezelőtt az egyik reklámfilmét benevezték a hasonló kategóriájú alkotások Cannes-i filmversenyére. Lett ebből Cannes-i siker is? Ott 7. helyezést értem el a filmmel, és azzal párhuzamosan futott ugyanúgy Cannes-ban a New York-i Egyetemnek a szekciója, amin szintén volt ez a film, és azt meg megnyertem. És mi a perspektív itt? Az előbb, mintha félszóval mondta volna, hogy azért van egy játékfilm ötlete. Ezt akarom kérdezni, hogy marad kitartóan a dokumentumfilmes szekciónál, vagy azért az igazi álom mégiscsak a játékfilm? Most egy játékfilmet szeretnék készíteni, de ez a játékfilm, ez már a színmű első fél évében megfogalmazódott bennem, és azóta folyamatosan foglalkozom vele. Lehet tudni, hogy miről szól? Szerintem még mindig nagyon keveset beszélünk a mentális problémákról, főleg ilyenkor, amikor a Z-generáció az ilyen teljesen el van veszve ebben, és azt szeretném, vagyis hogy arról szól a film, hogy van egy ember, aki felsorakoztatja szinte az összes mentális állapotot, és akkor így történnek vele dolgok, amiket szerintem most még nem mondhatok. Ja, jó, hát én ezt megértem. De azért visszatér megint csak a KH-hoz, tehát mégiscsak a saját kiinduló pontjához ezzel a játékfilmmel is, ugye? Igen. Azt az előbb véletlenül mondta, vagy így is gondolja, hogy az Z-generáció tele van mentális problémákkal, tehát a maga generációja? Én ebben biztos vagyok. Nagyon sokat hallom is, nagyon sokat látom is, én ezt követem, kutatom, és most nagyon nagy a baj. Na akkor kérdezek a végén valamit, ami tulajdonképpen mindvégig ott bujkált bennem. Nagyon leegyszerűsített a kérdés, de mégiscsak azt hiszem ez a lényeg, hogy szereti az életet, Izabella? Ez tényleg egy nagyon leegyszerűsített kérdés. Igen. Vagyis, hogy inkább azt mondom, hogy inkább választom az életet, mint a halált, de tényleg úgy érzem, hogy ez nem úgy lett kitalálva, hogy az én érzékelőim, vagy az én rendszerem ebbe komfortosan érezze magát, de megpróbálom minél több olyan emberrel és állattal körbevenni magam, amik így ki tudják párnázni ezt a világot. Jó volt találkozni önnel, és különösen hálás vagyok azért, hogy ilyen mélyen beavatott életének, sőt betegségének a stációiba is, mert remélem, hogy sokan tanultak belőle, de legalábbis valamiféle fogódzót kaptak ettől. Nagyon köszönöm, hogy elmondhattam. Köszönöm szépen. Ma Mazzag Izabella, a fiatal dokumentumfilm rendezővel beszélgettem egy betegség, a betegsége folyamatáról, jókora pályamódosításának előzményeiről és következményeiről, látomásainak és alkotásainak párhuzamairól. A mai programunkból hátra van még egy rész, de előtte támogatónk kér szót 5 másodperc erejéig. Activé Fiberség a rostbajnok. activefiberség.com. Ismét közzéteszünk egy jó példát arra szólóan, hogy bolygónk megmentése nem feltétlenül csak világméretű programok megvalósulásától vagy néhány befolyásos politikus gyakran elodázott döntésétől függ, hanem legalább annyira attól, hogy mi hétköznapi emberek hajlandók vagyunk-e tenni valamit közvetlen közegünkben a globális környezetért. És ezt nem lehet elég korán elkezdeni, mindjárt látni fogják. Következő rovatunkat a Raiffeisen Bank támogatja, a riportot Vince Kata készítette. Gazsó Orsi vagyok, és mi vagyunk a Zöld Gömb csapata! Egy nagyon izgalmas ökokaland vette kezdetét 2021 májusában. Elindítottuk Vajdaság első környezettudatosságra nevelő gyermekműsor sorozatát, a Zöld Gömböt. A Zöld Gömbnek a fókuszában a fenntarthatóság áll. Rávilágítunk, hogy miként
kímélhetjük a földünknek az erőforrásait, hogyha az otthon jól berögzült szokásainkon, módszereinken egy kicsikét változtatunk, hogyha jobban odafigyelünk, és mi újrahasznosítjuk azt, amit mások kidobnak. Műanyag flakonból készítünk kaspót, teljes dobozból készítünk madárodút, zacskókból párnát, műanyag flakonból rakétát, tojástartóból Tetris játékot, karácsonykor dunsztos üvegből készítettünk karácsonyi ilyen havas hógömböt. Hát 1 milliót szerintem használ el évente. Több milliót vagy több milliárdot, rengeteget használunk mostanában, és ez nagyon szennyezi a környezetet. Szerintem több milliót, milliárdot. Több százat. Ez így egy csekély számnak tűnhet. Európában ugye legtöbb országban jók az életfeltételek, és így az emberek valószínűleg többször mennek el vásárolni, és többször vesznek zacskót. Úgyhogy nem tudom, maradjon azon, hogy több százat. Minden Zöld Gömb műsor elején mini interjúkat készítek a gyerekekkel, ahol mindig különböző témákat járunk körbe, hogyha például a fenntartható öltözködés a téma, akkor aztán a kézműves foglalkozáson egy nagyon régi, elnyűjt padlásról leszedett felsőből, pulcsiból készítettünk egy nagyon jópofa kis bevásárló szatyrot, amit aztán a piacra el lehet vinni, és bele lehet pakolni az árut, amit megvásároltunk, és utána jön egy tudtátok-e rész, egy olyan rovat, amiben megjelenik a mi kis barátunk, Bolygóliát. Azért veszélyes, ha a tengerbe vagy a folyóba műanyag kerül, mert az ott élő állatok megeszik azt, mert azt hiszik, hogy táplálék, és a táplálékláncon keresztül bekerül a madarakba, az emlősökbe és az emberbe is. Ha pedig nem eszik meg a műanyagot, akkor belegabajodnak, és az is végzetes lehet számukra. És az élőhelyük minősége is romlik a műanyag hulladékok miatt. Bolygóliátnak van szeme, nyaka, lábai, keze, néha kalapja is, de ami legfontosabb, hogy van szája is, mert hogy hangot adunk végre a bolygónak, pont ezt beszélgettük a gyerekekkel, hogy milyen jó volna, ha a valóságban is lenne a Földnek szája, hangja, hogy elmondja, és kiáltson egy nagyot, hogy ne csak használjuk a Földet és elhasználjuk, hanem hogy vigyázzunk rá, és hogy öleljük át szorosabban. Fontosnak tartottam, hogy gyermek szereplői legyenek a műsornak, hogy már a legfiatalabb korban tudatosítsuk bennük, hogy figyelni kell a minket körülvevő fákra, fűkre, bokrokra, és kapok olyan visszajelzéseket, amik egyszerűen szívmelengetőek. Például Lili mondta, hogy mindig rászól az osztálytársaira, mióta zöldgömbözik, hogy a szemetet soha ne a kuka mellé dobják, mert látott ilyen példákat az utcán, hanem mindig a kukába dobják bele, hogy Bence folyamatosan rászól a szüleire, hogy apa, anya, ne autóval közlekedjünk a boltba, hanem biciklivel. Vilmos most már megértette, hogy édesanyja miért nem engedi neki, hogy kis cicát tartson otthon, ugyanis rájött, hogy a macskát nem csak simogatni kell, hanem azt gondozni és felelősség teljes állattartónak kell lenni. Kincső pedig azzal a hírrel dobott föl, hogy mióta a Zöld Gömbnek az egyik főszereplője, azóta bármikor megy születésnapra, valamilyen ünnepségre, akkor soha nem vásárol ajándékot annak az illetőnek, aki ünnepel, hanem a saját kezével készít el valamit, azokkal a praktikákkal, amiket a műsorban sajátít el. Ebben a játékban műanyag kupakot hasznosítottunk újra, akkor egy cipősdoboz és egy fogpiszkálót. Azért kedvelem ezt a játékot, mert ez egy csapatjáték, és én szeretek csapatban gondolkodni, ugyanúgy azért, mert én focizok. A játék lényege az, hogy a kupakokat minél gyorsabban lőd ki ebben a gumival, és amikor átlőted, akkor minél többet átlőtünk, ugye az győz, aki minél többet átlőtt, minél gyorsabban. Ez egy vízi témájú, ilyen cápás, kis halacskás játék, ami egy PET palackból
egy kötélből és egy ilyen minden Kinder tojásban megtalálható kis ajándékos dobozból készítettünk el. Mindössze csak festék volt hozzá szükséges. Az a lényege, hogy a kötél segítségével próbáljuk a kis halacskát a cápa szájába bedobni úgy, hogy így feldobjuk a halacskát, és így próbáljuk alulról elkapni. Bocsánat, kincső. És a legnagyobb szerencsével ez sikerül, és akkor sikerült a játék. Én amit itt tartok a kezemben, ez egy újrahasznosított párna, ugyanis zacskóból készült. Egy nagyobb és tartósabb zacskót megtömtünk sokkal kicsi zacskóval, és aztán azt a nagyobb zacskót beragasztottuk, és utána pedig, amikor én kint vagyok a kutyáimmal, akkor ezt szoktam használni, hogyha netán talán leszeretnék ülni a fűre, és ott szeretnék velük játszani. Az én kezemben pedig egy tavaszi kopogtató van, amihez csupán 2 dolog volt szükséges, egy kartondarab, ami az alapot képezte, és sok kis borparafadugó, amik virágalakot képeznek. Utána még raktunk rá 1-2 virágot és egy maslit, hogy színesebb legyen az egész, és mehetett az ajtónkra. Az elején még mi magunk szereztük be azokat a hulladékokat, amiket föl szeretnénk használni és hasznosítani a műsorban, de most már fölkeresnek minket cégek, cégvezetők, piacosok, hogy felajánlják a saját hulladékaikat, hogy hasznosítsuk újra. Kedves világ, kedves emberiség, kedves emberek! Ez itt egy üzenet az összes földlakónak. A földünk egy nagyon komoly leépülésnek vette kezdetét. Arra figyeljünk, hogy a földünk épségben megmaradjon, és hogy ne szennyezzük. Ha nagy szén-dioxidot bocsájtunk ki, az atmoszféránk is meg tud sérülni, és a napszél pedig a földet el fogja pusztítani, kiszállít minden vizet. Vannak dolgok, amiket követni kéne is. Például haladni kéne arra felé, hogy egyre inkább próbáljuk megvédeni a földet, és okosabban menni a hedonizmus felé, mert eszetlenül csinálni azt, ami nekünk jó, és ami látszólag a legjobb lehetőség, az nem mindig tökéletes. És mindennek van egy árnyoldala általában. Mi a Zöld Gömb csapatával arra törekszünk, hogy érzékenyítsük a fiatalokat az újrahasznosítás, a fenntarthatóság témakörében, és hogy szemléletet formáljunk addig, amíg még formálható. Sziasztok! Hol találkozik a múlt és a jövő? A jelenben. Ne csak figyeljük, legyünk aktív részesei a fejlődésnek. Mert minden lépés egy befektetés is a környezetünkért, a világért. Ne csak legyen, tegyen is a jelenben a jövőért. Raiffeisen Bank a fenntarthatóságért. A jövő időben. Jó, hogy ilyen is van. Egyébként szívesen helyet adunk a jövőben is olyan személyeknek, közösségeknek és kezdeményezéseknek, akik és amelyek zászlajukra tűzték a környezettudatos életvitelt, magatartást, és ennek megfelelően élnek és cselekszenek. Ha megírják nekünk idevágó eredeti példájukat, könnyen lehet, hogy bekerülnek sorozatunkba. Irodánk e-mail címe sandor@friderikus.hu. A tárgyrovatba kérjük, írják be rovatunk címét, Zöld és Zöld. A jövő héten kedden és szerdán, meg csütörtökön megint kuriózumokat teszünk föl egykori televíziós tevékenységem terméséből. Bíztatom önöket azok megtekintésére, már csak azért is, mert mindig belekerülnek a válogatásba olyan felvételek, amiket annak idején esetleg nem láttak, hogy az azóta született nézőkről már ne is beszéljek. Végül újra kérem, hogy iratkozzanak fel a képernyőnk alatt jobbra található piros gomb segítségével a YouTube-on, mellette a csengőt is tessék szívesen megnyomni, a Facebookon pedig a kék gombot megnyomva, nem másért, csak azért, mert ez nekünk többszörösen hasznos, és miért ne tennének jót, ha az nem kerül semmibe, ugye? Itt leszünk legközelebb is.